mai nappal annak érdekében, hogy végre tiszta vizet öntsünk a pohárba, tehát egy beruházással megfelelő minőségű vizet biztosítsunk a gyulai és eleki emberek egészsége érdekében, és az élelmiszeripar és a turizmus érdekében, mert ezt se felejtsük el, ez is nagyon fontos szempont. Ezért egy hosszú évek óta tartó folyamatnak talán a leglényegesebb állomásához érkeztünk el, hiszen az ivóvíz minőség javító program az valamikor a 2000-es évek elején kezdődött el kutatásokkal, hiszen régóta tudva lévő, hogy Gyulán és környékén az ivóvíznek az arzén tartalma az a megengedettnél, az új uniós szabályozás szerinti megengedettnél magasabb. Korábbi szabályozásnak megfelelő, az új uniós szabályozásban megengedettnél magasabb. Ezért valamilyen beruházást eszközölnünk kell az ivóvízünk minőségének a javítása érdekében. Az önkormányzati választás után az új testületnek el kellett döntenie, hogy milyen megoldást választ. Az önkormányzati választás után felállt testület megvizsgálta az úgynevezett aradi vízes projektet, amit a Békés megyei vízművek kezdeményezett, és az Elek Gyula ivóvíz minőség javító társulásban elkezdett saját projektünket, és úgy döntöttünk, illetőleg Elek város is úgy döntött, hogy mi maradunk a sajátunknál, mert az mind a gyulai, mind az eleki emberek számára egyrészt olcsó megoldás, másrészt pedig műszakilag is kezelhető megoldás. Ennek eredményeként 2011 tavaszán, májusában beadtuk a pályázatot egy unió által is támogatott pályázati kiírása, melynek eredményeként 2012-ben a pályázatot megnyertük, és a támogatási szerződés aláírásra került a Gyula-Elek ivóvíz minőség javító társulás és a pályázati irányítóhatóság között. Aztán kiírtuk a közbeszerzési felhívást, hangsúlyozom, egy nyílt közbeszerzési felhívást írtunk ki, amin bármely cég indulhatott, amelyik a kritériumoknak eleget tudott tenni. Erre a nyílt közbeszerzési eljárásra egy ajánlat érkezett be, a Békésdén Kft.-nek az ajánlata, amely megfelelt a hírásban foglalt szempontoknak. Ennek köszönhetően a közbeszerzési eljárás nyertesévé vált, és a mai napon megköthetjük a kivitelezésre és a tervezésre vonatkozó szerződést. Miről szól ez a szerződés? Ez a szerződés arról szól, hogy a Békésdén Kft.-nek a terveket el kell készítenie, az engedélyeket be kell szereznie, és a beruházást meg kell valósítania. Következő beruházásról van szó, 6 új kutat kell fúrni, 2 meglévő kutat kell felújítani, összesen 16,5 km hosszú új távvezetéket kell építeni, víztisztító berendezéseket kell telepíteni, és ami még nagyon fontos, hálózatrekonstrukciót kell megvalósítani, tehát a meglévő víziközlő rendszer felújítása is meg fog történni. Összesen a két településen 386 millió forint értékben, ebből a 386 millió forintból Elek területére 52,5 millió forint értékű beruházás, míg Gyula területére 333,5 millió forint értékű beruházás esik.